Futottam 2 elég kaotikus hetet az új ZR-rel. Egyrészt be kellett fejeznem már egy éve húzódó személyes projektem, ami majd a 43. epizódomban lesz látható. Másrészt hirtelen Rómába találtam magam 2 dolog miatt is. Egyik Bence barátom objektív reviewja, másik pedig a Longines Global Champions Tour, ahol slow-mo bírót forgattam az Odessa Films csapatával. De és ezt az egészet még utómunkázni is az előadásig. Vetítésekkel meg minden. Ja, és azt majdnem elfelejtettem, hogy még a Dunára is megyünk szörfös anyagot forgatni. Amivel forgatjuk ezt az egészet, még nem jelent meg, és amit forgatunk, az sem jelent meg. Szóval igazából a felvétel sincs, nem is létezik, amit csinálunk. Köszönöm szépen! Csak gól az egész. Epic. Nagyon ritkán fogom kézzel használni, vagy bármilyen nagy építésen, nekem pont azt tetszik ebben, hogy ez így csá. Össze-vissza megyek, pörgés, érted, nekem mindig a kis setupok jöttek be. A Komodót is összeraktam Leica lencsékkel streetelni. Ma is végigforgattam egy Red Raptorral a napot, meg úgy cipekedünk, meg megyünk ide-oda, rohadt sok cucc van még a táskámban, pulcsi, lófa, itt van a nyakamban, érted, egy Red Raw kamera. Colosseum jóska. Legyen kicsi, ha már kicsi a kamera, legyen kicsi a gimbal, minél kevesebb szart kelljen cipelni valami. Szóval ugye a Red alapból RAW-ban fotóz, mint mondjuk egy bármilyen fotókamera, csak ugye ez megcsinálja neked 24-25 kocka per másodperc, ugye ez az, amit mozgóképnek látunk. Ugye a VistaVision V Raptor 120 kockát képes full frame-be meglőni RAW-ba. Szóval ez azért durva, és ugye ehhez meg kellett építeni egy kameratestet, ennek a kamerának aktív hűtése van, black shade-elni kell, ugye eltér a hőmérséklet 2-3 fokkal, akkor már jelez a kamera. Azért, hogy meg tudja tartani azokat a színeket, ezért mindig kalibrálni kell az adott hőmérséklethez. Hogy még egy Komodo bekapcsoljon, az 30 szek. Eddig, hogyha ilyen színeket vagy képminőséget szerettél volna, akkor kellett egy RAW kamera, ami ugye a méreteiből kifolyólag hátrányokkal járhat. ZR-be kapcsol azonnal. És nincs aktív fűtése, hanem ez egy picit, szóval ez egy kis téglatest az egész. Nem kell kalibrálni a színeket, 6K 50 pif! Imádom, hogy kevés gomb van. Nagyon szeretem, hogy minimál. Funkciógomb 1, 2, 3. Egy cinema kamerában általában beállítod az asát, beállítod a VB-t, és ugye mert RAW-ba forgatsz ezeket, nyilván nem mindegy, hogy hova mérsz fényt, beállítod valahogy a nap elén a kamerádat, és utána mit fogsz állítani? Általában a blendét, vagy az ND szűrődet fogod tekergetni egész nap, szóval nagyon mi, érted? Az 1-esre kitettem az asát, 2-re a white balance-ot, a 3-asra meg a histogramot, és így kb. Ennyi, érted? Szerettem volna mindig egy 4 szolos onboard monitort a Komodohoz, mert az 5 szól, hát legyen már minél kisebb a szett, tudod. De így kb. Mindig erre mentem rá, de hát senki nem áll úgy soha 4 szolos kijelzőt vagy onboard monitort, főleg nem SDI-t. Ez így kurva jó, tényleg, főleg, tehát így utazni, mi a f***
meg fogsz magaddal hozni monitort. Bocs, hogy ágózok, bunkó paraszt, nem akarok bunkó lenni. Nagyon adom ezt az egészet. De kurva jók a fények, haver. Pofázik mindenki baromságokat, meg mintha ilyen fizetett lehúzás lenne az egész. Ez egy forradalmi cucc. Megdőlt a Size vs Image Quality Balance, fáj a vereség, ennyi. Nikon ezzel most így levette így a fehér kesztyűt, és pofámba. Ez a gomb fura nekem csomószor, amikor így vissza akartam nézni valamit, és így letettem a kamerát, és így elkezdett forogni. Ja, úgyhogy ezt a gombot át is tettem a fókusz checkre. Viszont azt még mindig nagyon nehezen szokom meg, hogy a Nikonnál a másik irányba veszed le az obit is, meg a másik irányba fordul a fókusz, de ezt meg lehet emelni befordítani, szóval ez nem gáz. De a lencse fölletétel, Nikonnak erre húzom le, a Canonnak arra húzom le, ez egy fasság, miért nem lehet egy irányba? Iszonyatosan tetszik, hogy ugyanazzal az aksival megy, mint az EF, meg mint amivel az E8, érted? Szóval megy már a francba. Berci! Kifogytam! Nagyon menő ez a gomb. Ez egy több lépcsős dolog, mert ha meghúzod, akkor csak először 50%, van egy ilyen átmenete, tik-tik-tik-tik. Kurva jó használni ezt a gombot, olyan fasza. Tehát élesbe egy fókuszcheck gombot nyomnék, nem akarom húzogatni balra-jobbra, érted? De miközben forog a kamera, akkor nem tudsz belezoomolni. Ami zavar, mert csomószor felvétel közben is meg akarom nézni, hogy legyen fókuszba vagyok-e. Úgy érzem, hogy ez hátráltat, egyszerűbb lenne csak egy gombot megnyomni, páf, benne van. Hogyha fogod a kamerát, akkor ide kell még átnyúlni a bekapcsoláshoz, és az EF-en kurva jó volt. Itt van egy gomb. Azt állítottam be fókuszchecknek, és megnyomom, dír 100%, megnyomom, kijön. Amikor megnyomod a record gombot, akkor van egy... Ugye, hogy mondjuk fotózol egy kamerával, ami lenyomod a shuttert, és az azonnal exponál. Itt megnyomod a rekordot, és nyilván amikor ugye forogni akarsz, akkor ez egy örökké valóságnak tűnik, sőt, megnyomod, nem indul el egyből, azt hiszed, hogy nem indítottad el, ezért megnyomod még egyszer, és hogyha valami hirtelen történik, akkor így szerintem fontos az, hogy megnyomod a gombot, és az azonnal induljon el, ne fél másodperc után, érted? 10 évvel elkázom, meg analóg kamerák, Canon F1 vagy FTB, érted? Szóval ezeket mindig így fogom, szóval én ezt megszoktam, hogy nekem ez így természetes, szóval nekem nem hiányzik. Nyilván az, hogyha most rá egy rohadt nagy cinemalencsét, orrnehéz lesz az egész, akkor valahogy föl kell riggelni, de erről szól a cinemakamera, az összes cinemakamera erről szólt, hogy fel kell riggelni. Én nem gondoltam volna, hogy a Z üvegek egyébként be fognak jönni. Tök véletlen próbáltam ki, de tök véletlen használtam, vettem egy ZF-et, és kittel voltam. Ugye én nem is vettem volna hozzá obit. Miért fékeztek egyfolytában minden szarért, bazd meg? Menjünk már! De ha indexelsz, haver, akkor amúgy beengedtelek volna, csak nem indexelsz, Jim. És 40 F2, 85 1.8, tehát nem is a high-end, nagy fényerő, és bármit ráteszel. A Leica üveg, a Canon FD, tehát visszautazol az időben, mondjuk például az ZF-fel, 84-es olimpián így nem értik, hogy mi a francokat csinálsz Canon üveggel egy Nikon vázon, érted? Amiatt, hogy R3D-ben tud rögzíteni, ez attól függetlenül még nem egy RED. Tudja a RED kodeket, de ez egy Nikon kamera. Erre is ugyanazt gondolom, mint amikor annak idején a Commodore megjelent, hogy tényleg még kézbe se vettem, csak láttam a videókat, ezt nekem gyártották. So the Nikon ZR is the perfect full-frame all-arounder with image stabilization and that red color science. Super ideal for B-roll. Keep it small,
especially with those Nikon Z mount autofocus lenses. No cages needed, no external monitors, don't need to build it up into huge rig. In Hungarian there's a saying, the pepper is small, but strong. Anyway, it's got its quirks, but there's nothing a good old firmware update can't fix. Yo, what is up? Ugye az a sztori lényege, hogy ez egy olyan típusú hajó, ami tud generálni olyan hullámot, ami igazából alkalmas a szörfözés. Hogy ez nem, tehát hogy alapból egy hajó nem ver fel ilyen hullámot. Így van. Tehát úgy jön kialakítva. Tehát, hogyha én most mennék egy sima motorcsónakkal, annak nem lenne olyan felhajtó ereje, meg nem olyan a kialakítása, tehát ez kifejezetten erre lett fejlesztve, hogy csinál egy hullámot neked, és a hullámot tudod, lényegében ez egy ilyen konstans hullám, ezt tudod te meglovagolni. Na most két irányból érkeznek az emberek, vannak azok az emberek, akik wakeboardoznak. Másik irány, ugye az pedig azok képviselik, akik szeretnek óceáni körülményekben, óceáni körülményekben szörfözni, tehát rendes óceáni hullámon, és akkor nyilván egy biztos, hogy visszaadja valamennyi ezt a szörfözési élményt. Na, hát ezt megyünk felvenni. Egy ilyen élményben lesz részünk. És október eleje van, és kifogtunk egy 16 fokot. A Duna most valószínűleg ilyen 13-14 fokos lesz. A Dunán fog zajlani a végszörfözés, és mi teljesen az északi részén vagyunk, tehát már itt majdhogy nem a Megyeri hídig el fogunk menni, ami ugye azért is fontos, mert bárhol nem lehet sporttevékenységet folytatni. Mindjárt itt a hajó. Most telefonáltak az ER-ügyi minisztériumból, hogy ki kell vinni a cuccot. Ez mennyire kurva jó. This is how it works now. When the gates of earth won't let you out, this is where you fall down. You weren't ready when heaven rained down in a storm cloud. Van egy olyan beállítás, ami nem nagy sebességű, cserébe sokkal nagyobb lesz a... Let your feelings out. Every word you speak on the back page, tripping in a joke in a seascape. In your love shell, you weren't ready to meet the angels. When you fall, then it don't. When you care, then it won't. You weren't ready when heaven rained down. We fall. Should've cared. Let's go, man! When you see forgok a világba, bazd meg, redróba le kell állítanom néha. Most, igen, az is érdekes a mai napban, hogy most kipróbálom az 50 kockát.
Szóval most slow-mo-ba megyünk, hogy is a kártya, rendesen pedig csak 4K-ba égetem. Tehát így is, mennyire szimmetrikus volt ez, haver. Ez a hajó gyakorlatilag az alapjaiból lett felépítve, egy ilyen végszönfajó. Úgy működik, hogy nagyjából 2-2,5 tonna vizet szív be a hajó, van elő, középen meg hátul 2 rohadt nagy tartály, illetve vannak különböző lapátok a hajó két oldalán, illetve a hajó leghátulján, vagy legalján. Ezeknek az állításával, illetve a ballasztolással lehet állítani a hullámot, hogy milyen hosszú legyen, milyen meredek legyen, milyen nagy legyen. És akkor ilyenkor megsüllyed, mint a szemét. Aha, igen, nagyon megsüllyed, van benne tempomat, beálltunk egy adott sebességest, és akkor arra a tempóra tökötök beáll, aztán nyomatod meg. És hogyha látod a túlmeredek, gyorsabban akarsz, akkor csak húzol a tempomaton, az húz a hullámon is egy picit. Aha, és akkor ezt amikor kimész először, akkor nyitsz valami zsilipet, és az beengedi a vizet, aztán utána meg ki kell... Nézd meg, gyere! Ezek itt a tartályok, ezt hogyha megnyomom, akkor az összes elkezd megtelni. Itt tudod beállítani, hogy bal vagy jobb oldalt legyen a hullám. Beállítasz egy tempomatot, ez ilyen 15 és 17 között van, illetve ez maga a wedge, ez egy ilyen spoiler-szerű szerkezet a hajó seggén, a víz alatt gyakorlatilag, mint az autónos spoiler, úgy kell elképzelni, csak ez a víz alatt van, és ezt minél nagyobbra rakom, annál jobban behúzza még a hajó seggét. Tehát az olyan, mintha még ilyen plusz ilyen súlyokat dobálnék a hajó hátuljára. Ez azért is jó, hogyha mondjuk 2-3 csáva mondjuk előre megy, és akkor a súly megváltozik, én csak mondjuk 3-ról 4-re fölrakom, és a hullám ugyanolyan marad. Kicsit kell figyelni, de amúgy nem egy nagy sztori. Nagyon sokan mutatom, hogy indulunk. Most ugye kiengedtük a vizet, kikapcsoltuk a tempomatot, centerről van a hullám. Mehetünk? Yeah. És akkor oda is szól neki most? Hát csak egy kabaszkozni. Bazzeg. Most már, hogy mondjam, csigalább hagyott a hőmérséklet.